MCC-s életútnak a vége, az valami olyan lehetne, mint amilyen egyébként egy ötlet inkubáció vagy egy vállalkozásnak az elindítása. Tehát mi az MCC ember képében úgy gondolkodunk, hogy egy MCC-s diáknak önmagára visszacsatoló, magabíró, önreflektív embernek kell lennie, aki egyébként képes arra, hogy a közösségét valami közös hasznos jó érdekében meg tudja szervezni, és rávegye az embereket arra, hogy ezekben részt vegyenek a saját jó érdekük szempontjából, illetve bírja a versenyt, tehát bírja azt, amikor találkozik az ötlete a valósággal, és nem pont úgy néz ki, nem biztos, hogy pontosan az történik, amit ő megálmodott, de kitart a mellett, hogy véghez vigye azt a célt. Ennek a programnak az a célja, hogy a diákok megismerkedjenek a vállalkozói élettel, hogy amikor befejezik az MCT-s tanulmányaikat, akkor ez az életpálya is előttük legyen, mint lehetőség. És emellett az is fontos számunkra, hogy ha ők nem vállalkozóvá válnak, vagy nem vállalkozóvá szeretnének válni, akkor is rendelkezzenek azokkal a képességekkel, amely egy vállalkozó rendelkezik, hiszen az a mindennapjainkban is nagyon hasznos. Alapvetően nagyon sokszínű volt a képzés, és azt gondolom, a legfontosabb, amit kaptunk, az egy olyan látásmód, ami nagyon-nagyon szükséges a startup világban, hogy meglegyen a fiataloknak. És azért jó, hogy erre a Design Terminal, az MCC minket felvértezett, mert alapvetően az egyetemi képzésben azt tapasztalom, hogy nem feltétlenül kapjuk meg azt a tudást, amit itt egy ilyen extra, külön program keretében megkaptunk. A képzés során leginkább lelki támogatásokat kaptunk, mert azért ez egy elég megerőltető folyamat volt számunkra lelkileg. Minél jobban beleástuk magunkat, hogy hogy is megy Magyarországon az örökbefogadás helyzete, és ezt nagyon meg is szeretnénk köszönni a mentorainknak, akik ezen végig segítettek minket. A legemlékezetesebb rész az tényleg az, hogy egyszerűen látsz egy csapat fiatal, teljesen más attitűdökkel, személyiségekkel, és hogy ők elkezdenek így ötletekről beszélni, hogy mi az ő saját ötletük és a többi. És talán a legjobb rész az, hogy hogyan hozzák ezt az ötletet így a valóságba. És a mai demo DM például látható az, hogy egy-ketten, akik tényleg csak egy ötlet csírával jöttek, egy konkrét vállalkozás alapot hoztak